ez olyan helyekre is eljutatja a napelemet, ahol eddig nem lehetett alkalmazni. Nagyon sokszor azzal keresnek meg minket, vagy a viszonteladókat lakást vagy háztulajdonosok, hogy szeretnének a tetőjükre rakni napelemet, de ez nem lehetséges, mert olyan a tetőnek a geometriája, vagy egész egyszerűen a helyi szabályozás nem teszi ezt lehetővé, mert mondjuk műemléki környezetről van szó, vagy nagyon érdekes, hogy például az USA-ban, a déli államokban a tornádó veszély miatt van néhány hely, ahová nehezen telepíthető napelem, és akkor ezekre a helyekre én azt gondolom, hogyha napelemet tudunk telepíteni, akkor ezzel is a zöld energiatermelést előrébb tudjuk juttatni. Az összes műanyag, ami belekerül ebbe, az újrahasznosított. Ráadásul olyan műanyag hulladék, amit más módszerekkel sajnos nem is lehet újrahasznosítani, mivel ez egy ilyen kevert, ragasztott műanyag. De mi ezzel a préseléses eljárásunkkal gyakorlatilag térkövet készítünk ebből. Nagyságrendileg egy ilyen 180 watt per négyzetméterrel lehet számolni. Ez nagyjából azt jelenti, hogy egy éves időintervallumra nézve egy ilyen 20-30 négyzetméteres felület mondjuk fedezi egy családi háznak az energiaigényét. Akár egy nehezebb teherautó súlyát is könnyen elbírja.